A vendégek kezdték jobban a mérkőzést, de 5 perc után átvették az irányítást a cápák, és az első negyed végére 12 pontos előnyt szereztek a hazaiak. A második 10 perc kiegyenlítettebb volt, de így is tovább növelte előnyét a Nyíregyháza, a nagy szünetre 51-36-os állásnál vonultak le a csapatok. Fordulás után zárkózni kezdett a BKG, és a harmadik negyed végére megfelezték hátrányukat a Sziget-Szent Miklósiak. A záró negyedben tovább zárult az olló, 2 pontra felzárkóztak a vendégek, de az utolsó 5 perc a kék cápáké volt, így végül 12 pontos győzelmet aratott Merin Mehmedovics együttese. Fáradtok vagyunk, nagyon sok sérült játékos van, ami normális, bajnokság vége felé vagyunk. Én kértem a csapattól, hogy legyünk a csapat, játszunk legjobb, amit tudunk. Tudunk, ki ellen játszunk, hosszú volt a bajnokság, ismerünk az ellenfél, inspiráltunk magunkat. Ahhoz képest, hogy most az a playoffból minden 2-3 nap van a meccs, akkor nincs idő felkészülni, ahogy kell, de itt csak a motiváció és akarat győz. Most is így volt. Elején nagyon jól játszottunk, nagyon szépen játszottunk, tudunk, mit kell hozni. De amikor jött a cseres sor, akkor egy kicsikét elbontottunk ezt a ritmusát, de hál' Isten végé felé minden rendben volt, és nyertünk a BKG ellen is. Van még egy meccs, nem tudom, oda menjünk, játszani fogunk ugyanaz. Most ez legfontosabb, hogy szépen befejezzünk a bajnokság, ahogy befejeztünk saját közönség előtt, akinek nagyon köszönjük, hogy itt voltak, és most is támogatták minket, jó hangulat csinálták. A sérülésből visszatérő Busz Iván 2 triplával vette ki részét a győzelemből. A csapatkapitány szerint a találkozó előtt kiegyeztek volna a 12 pontos győzelemmel. A használni kiesés után úgy gondolom, nagyon jó formába kerültünk ugye a szezon végére meg a rájátszásra, és vitt minket a lendület. Igazából ebből a úgy szokták mondani, hogy flowból le tudtuk győzni a Vasast is, és ugyanígy igazából most pár napunk volt csak elkészülni a BKG-re, de természetesen profik vagyunk, sportemberek vagyunk, úgy jöttünk ki, hogy mindenképpen nyerni akarunk, és hál' Isten sikerült is. Az egyik legjobb támadó szisztémával rendelkező csapat, nagyon össze van szokva ugye a nagy testvérek, édesapjuk által vannak dirigálva gyerekkoruk óta, úgyhogy és a többi csapattárs is hamar megtanulja ezeket a mozgásokat. Nagyon-nagyon koncentrálni kell ellenünk védekezésbe, ami az első félben sikerült is, illetve ott nagyon jó ritmusban támadtunk is. Na most ez a második fél időben kicsit azért megakadt a mi támadásunk is, és lehet ennek köszönhetően a védekezésünk is kicsit figyelem lankat, de nagyon örülök neki, hogy a végére össze tudtuk szedni, és egy ilyen, nem azt mondom, hogy kényelmes előnyt tudtunk kiépíteni, mert idegenben borzasztó erős csapat, mint a hazai pályákon Sziget-Szent Miklóson, és pont ők azok, akik bármikor 15 pontot 2 perc alatt is képesek bedobni, úgyhogy ott is fókuszálnunk kell majd, meg résen lenni, de ez a 12 pontos előny, azt mondom, hogy ezzel kiegyeztünk volna meccset. A visszavágót vasárnap rendezik Budapesten. Nyíregyházi győzelem vagy 12 pontnál kisebb vereség esetén a kék cápák szerzik meg az 5. helyet az NB1B piros csoportban.